Na szevasztok srácok! Ez lesz a mai feladat. A tél folyamán megnyomta a hó ezt a diófa csoportot, hát az majd későbbiek folyamán lesz kivágva. De ez a kettő, ami tőről lehasadt, és itt nem tudnak kaszálni. Hát itt most nem adja át a kamera, vagy nem tudom mennyire adja át. Ilyen hasigérő, melligérő fű van. Tehát így kicsit meghalta magát. Mindjárt bemegyünk a tövéhez. Na itt a baj, látjátok? Hát ez így kifordult a francba. Az még tartja magát. Az lenne megrendelő kérése, hogy ezt egyelőre biztos, hogy vágjuk össze. Itt a bázisra visszamegyünk. Itt már a szomszédba le van nyírva a fű. Ez egy telek egyébként. Amit hoztam, az a kis barátom 261. Kesztyű, benzin, olaj, reszelő, stílkulcs. Na, hát akkor haladjunk. Innen folytatjuk. Ha meg nem állítom véletlenül.